Hamarosan kezdődik a parlag fűvirágzása. A jogszabály szerint azonban ki kell írtani a gyomnövényt. Bár a szezon még nem kezdődött el, már most is található belőle egy-egy helyszínen néhány tő. Több eljárás is folyamatban van a Baranya megyei kormányhivatalnál. Jelen pillanatban 27 eljárás indult eddig parlagfűmentesítés elmaradása miatt, illetve ott, ahol a jogszabályi feltételek fenntáltak, ott a közérdekű védekezést is elrendelte a hatóság, az ezzel kapcsolatos bírságok kiszabása még folyamatban van. A gazdálkodóknak elsődleges kötelességük, hogy a parlag fűvirágbimbójának kialakulását megakadályozzák. Ezt az állapotot pedig a vegetációs időszak végéig fenn kell tartani. Általában október elejéig tart a parlag fűszezonja, addig a hivatal munkatársai is ellenőrzik a megye területét. Jelenleg a legfontosabb feladat az aratások utáni tarlóápolási munkák elvégzése, de ahol már megjelent a gyom, ott haladéktalanul gondoskodniuk kell az érintetteknek a mentesítésről. A virágbimbó kialakulását kell megakadályozni. Amennyiben ez nem történt meg, a hatóság minden esetben az eljárást lefolytatja, növényvédelmi bírság kerül kiszabásra, ami a terület nagyságától függően 15 ezer forinttól 5 millió forintig terjedhet. Abban az esetben, hogyha a közérdekű védekezés is elrendelésre került, és a gazdálkodó nem tett eleget a gyommentesítési kötelezettségének, ott a hatóság hajtja végre a közérdekű védekezést, aminek a költségét szintén a gazdálkodóra ráterheli. A szakemberek egyébként hamarosan légi felderítést is végeznek, hogy minél nagyobb területet vizsgálhassanak meg a lehető legrövidebb idő alatt. Idén, július végére, augusztus elejére várják a parlag fűvirágzását, de aki allergiás erre a pollenre, annak már most is okozhat tüneteket.